Sziasztok! Ma elviszünk benneteket magunkkal a föld egyik legszentebb helyére, a Jordán folyó partjára, ahol 2000 évvel ezelőtt Jézus megkeresztelkedett. Jézus megkeresztelkedésének helye. Itt a sivatagban, a nagy-nagy melegben. Jó meleg van, száraz meleg. Nem izzadsz, mert nincs páratartalom. Eddig semmi zöld nem volt, de itt a Jordán mentén elég ilyen. Vannak fák, meg ilyen zöld növényzet. Az ott túl, az ma Izrael, meg a West Bank. Cisjordánia. Here it's just the view of the river. As I told you, the river itself is the borderline between Jordan and Palestine. So crossing the river is another country. The first city from the other side is Jericho. So crossing the river here, this is part of Jericho. Up level to mountains, that's Ramallah and Jerusalem. That's about 30 kilometers from here. About this church that you see from here, it's still in Jordan because the river like meandering or zigzag away. This is the Greek Orthodox Church, which was built in 2003. And it's the first one of the new churches in the baptism site. Because now at this time in the baptism site we have 6 new churches, it's the first one of it. In the future we will have 13 churches because the government of Jordan given for each part from the Christianity about 4,000 meters for a free to build the church. So they will build another 7 to be 13. It will be different denominations. After that, we will go to see the real place where Jesus Christ was baptized and the remains of the Byzantine. Look, everybody will know this is the baptism site. This is the place where Jesus Christ was baptized by John. 2,000 years ago, the Jordan River was running here to this spot from the left. It was like apart from the river. At this time, because no more rain, no more water, and the dams, which is made in the north by Israel at the previous lake, let's make the river shrinking and go down. Now, this water that you see from here, it's come from down. It's like a spring. Well, now what's the evidence that support this site or this place? Number 1, in the Bible, in the Holy Book, in John, verse 1, number 28, it said this thing were done in Bethany, beyond the Jordan where John the Baptist was baptized. Now here we are in Bethany, this area called Bethany, beyond the Jordan, which is mean across or behind the river, now the river at this direction. As I told you in the past, the river was right to this spot from the left. Number 2, many pilgrims, many travelers visited this area, and they described 5 churches here with the marble steps and unique cruciform baptistry, which is used the water of the Jordan River for baptized. Well, now first, like Theodosius from South Africa in 530, he described here a big church built over big piers to protect it from the flood of the river, but it destroyed by the earthquake. Then he said the place where Jesus Christ was baptized, far 5 miles north of the Dead Sea. Now here we are, 5 miles north of the Dead Sea. 40 years after Theodosius in 570, Antoninus from Vicenza described the marble steps that go down to the river for baptized. Actually, under that big roof, it was a church. People in the past, they was prepared themselves in that church. Then they was used this marble stairs to go inside the river to do baptism here in this spot. At this time, because no more water here, the people come here to do baptism in the river itself. And number 3, this area with the Jordan River, it's mentioned in a mosaic map in Ma'daba, in the church of St. George. Well, now actually that mosaic, it's back to the Byzantine period, I mean to 5th century. Also those churches here in the site built from the Byzantine till the Islamic period, I mean till the 12th century. Now the question here, why the Christian in the past insisted to build 5 churches here, in the place where is no community to serve as we see in the wilderness, and in the place where is the flood and the earthquake caused the destroyed.
Because actually some of the churches destroyed by the earthquake, the other by the flood of the river. Now actually because they believe that here the place where Jesus Christ was baptized and the Christianity started. From this point exactly. After that we will continue to touch the water in the river itself. És egy fontos tudnivaló, hogy ezt az egész területet csak szervezett túrával lehet meglátogatni, a túra a látogatóközpontból indul, és busszal visznek le ide. A belépőjegy ára normál esetben 12 jordán dinár, de ha a Jordan Pass-szel együtt vásárolod meg, akkor csak 8 dinárba kerül. Leértünk a folyóhoz, ott már izraeli zászló van a túloldalon, ez már Izrael. És a nagy hírhett Jordán folyóból mára már csak ennyi van. Ilyen sekély kis háj. Legyalogoltunk egy pár száz métert a Jézus megkeresztelkedésének helyétől. 2000 éve ott volt folyó, bőven ott volt a folyópart. Most már csak ennyi van belőle. Persze használják öntözésre itt a zöld részeknek. Töltünk itt szentelt vizet. Done. No worries. Na lássuk a Jordán folyót, ami elég kicske amúgy. Ezen a részén. Na írítsuk meg. Oda le lehet lépni? Igen. Kicsit áteszem a lábam előtt. Tessék, Enikő? Kicsit belejtottam. Csak kázacskémet is. Kész. És igen, itt meg is keresztelkedhetsz a Jordán folyóban. De előtte, mint ahogy nekünk is elmondták a túra elején, fontos tudni, meg kell vásárolni egy fehér ruhát, amit a keresztséghez adnak, ez 10 jordán dinárba kerül, és kötelező azoknak, akik bemerítkezni szeretnének. Meg van rendes, tiszta víz is, forrásvíz, vagy valami. Nem tűnik olyan nagy turista hájnak ez a háj, de azt olvastam, hogy a megkeresztelkedés 2000. évfordulójára, tehát 2033-ra, 30-33-ra 200 millió dollárt fektet be a Jordán kormány, hogy építsen ide egy korabáli falu mást fél, amilyen falvak voltak Jézus idejében, meg ilyen turistahájt, meg csináljon pénzt a hájból. Most nem olyan látogatott, ahogy nézzük. Ennyi volt itt a Jordán folyónál. Ki akart, belement. Kicsit beletettük mi is a kezünket, lábunkat, van, aki meg is keresztelkedett. És akkor menjünk is vissza. Most körülbelül nem tudom, egy fél órája jöttünk, elkezdtünk el sétálni ezzel a turával. És még gondolom lesz egy fél óra visszamenni.
Amúgy ott a Visitor Centerben adnak ilyen hűtőbe, kis pohárba vizet, de az nem a legkiteket, szóval érdemes jeges hozni, már nem tudom, egy fél óránál több lecska, amit kell sippálni a melegbe. Hiába, hogy vannak ezek a lefedések, de azért meleg. Nagyon meleg van, 32 fok, kb. 0 arra tortolom, és nem is izzad, hogy az hűtsenek kicsit, hanem így fuldokolsz a melegbe. És most még május közepe van, úgyhogy nem olyan nyár közepi 35-40 fok. Hát nem tudjuk az irányt. Itt van a turista center, de a buszra arra kell menni, senki sem nézi, csak egy tipp, hogyha érkeztek, akkor egy balra lesétáltok, megvállaljátok a következő buszt, aztán mehettek a túrára. Ingyen és bérmentve. Hát a parkolóból balra, majd ki is lesz arra táblázva, hogy ott a busz.